Ő Danny Dyer, színész, gonosz bűnözőt játszott egy futballhuliganizmusról szóló angol filmben. Foci bolond, de nem olyan őrült, mint a valódi huligánok. Meggyőző alakítása kivívta tiszteletüket és megnyitotta számára az utat sötét és veszélyes világukba. Danny világkörüli útra indult, hogy testközelből ismerje meg a futballhuliganizmus legkirívóbb példáit. Az események sűrűjében járva elkalauzol minket a futball frontvonalára, ahol nem ritka a zavargás, a könyvgáz, sőt a lövöldözéssel. Pokoli kirándulás lesz. Futballhuligánok, a Balkán. Ezen a héten 2 olyan országba megyek, melyek egykor egy állam részei voltak. 2 ország komoly futballtörténelemmel és a világ legfanatikusabbjai között jegyzett szurkolókkal. Olyan futballhuligánok ők, akik a lelátók után egy véres háború frontvonalán küzdöttek tovább egymással. George Orwell azt mondta, a futball olyan, mint a háború lövöldözés nélkül. Nos, itt lövöldözés is van. Ma a horvát és a szerb szurkolótáborokat mutatjuk be. Danny a volt Jugoszláviába indul, hogy 2 utódállamában találkozzon a futball világának hírhedt szurkoló csapataival. 4 olyan szurkolótáborral, melynek tagjai 15 évvel ezelőtt a hazájukért, Horvátországért és Szerbiáért harcoltak abban a polgárháborúban, ami szétszakította Jugoszláviát. Ilyen véres konfliktus talán nem is volt még Európában, és a hegek, amiket hagyott, ma is látszanak. Danny azonban arra kíváncsi, mi van ma a szurkolótáborokkal, ki ellen és miért harcolnak most. Szeretem, amikor ütik egymást, vagy a rendőröket. Az az igazi, az a foci. Ugyanolyan, mint a szex. 2 lánnyal. Szerbiában Belgrádba látogat. A városban 2 banda az úr, a Crvena Zvezda hősei és a Partizán sírásói. Horvátország fővárosában a Dinamo Zágráb drukkereivel, a Bad Blue Boys-szal találkozik. Ha kell, harcolunk a csapatért. Elmegy a stadionjukba, ahol egy futballmeccs utáni összecsapás robbantotta ki a polgárháborút a volt Jugoszláviában. Utazását Horvátországban, Splitben kezdi, mert ez az otthona Európa legrégebbi szervezett szurkoló táborának. Split Horvátország második legnagyobb városa, az Adriai tengerpart rejtett égköve. Gyönyörű. Nem úgy néz ki, mint ahol nemzetközi futballhuligánok tanyáznak. Danny nem is érti, mintha egy másik tévéműsorba sétált volna be. Nagyon nyugalmas helynek tűnik, és az emberek igazán kedvesek. Sok az idős és a nő, a fiatal nő. Nem érzek sehol erőszakot, de tudom, hogy itt lappang. A városban sétálva az ember nem is gondolná, hogy itt erőszak létezhet. Ne tévesszem meg senkit a képeslapba illő látvány. Azért jöttem, hogy megismerjem a sötét oldalt. Ez a város a Hajduk Split otthona és hírhedt szurkolótáboruké, a Torcidáé. Majdnem minden meccsen van bunyó. Más csapatok szurkolói sokszor nem ismernek eljönni Splitbe. Ha meg mi megyünk el más városba, szinte mindig van balhé. A 22 éves Jere a Torcida legifjabb generációjának tagja. Bárhová megy a csapat, ő ott van. Ha valami van, én ott vagyok, nem futok el. Ez ugyanaz, mintha szombat este mulatni mész és rátámadnak a haverodra. Na, náhogy nem maradsz ki. A történetük több mint fél évszázados. 1950, ez aztán komoly szurkolótábor, alapítva 1950-ben.
Minél többet lát Danny a városból, annál nyilvánvalóbb, hogy a Torcida Split szerves része. Tele van ilyen graffitikkel. Mindenhol ott virít. Még az utcai lámpákon is ott van a nevük. Nem sokan tudják rólam, hogy perfekt horvát vagyok. Szóval ez azt jelenti, ha 2 életem lenne, mindkettőt neked adnám. Szerintem ez a szenvedély. Nagyon jó kis jelmondat. És erre a szenvedélyre szükség is lesz, mert Split a szezon legnagyobb meccsére készül. Nagy ellenfelük a Dinamo Zágráb jön a városba. Ez Horvátország nagy rangadója. Splitben is. Csinálunk egy kis hangulatot. Ezen a meccsen garantált a tűzijáték. Danny Splitben van, a Hajduk Split és drukkerei a Torcida otthonában. Megnézi a nagy horvát rangadót ősi ellenfelük a Dinamo Zágráb ellen. A Torcida mindig is sok bajt kevert. ...1961-ben megtámadták a bírót, mert nem adott meg egy Hajduk gólt. 1974-ben szembeszálltak a jugoszláv hadsereggel. A katonák visszavonultak a stadionból. 1988-ban a marseille garázdálkodásuk miatt 3 évre kizárták őket az Európa-bajnokságból. 90-ben betörtek a pályára és megpróbálták megtámadni a Partizan Belgrád játékosait. Majd jött a 21. század és vele a 2000 és 2001-es év kupadöntőinek zavargásai. Mit gondolnak, ki volt az ellenfél? A Dinamo Zágráb. Legutóbbi incidensük mindössze 2 nappal Danny érkezése előtt történt. 183 embert, köztük Torcida tagokat tartóztattak le Zágrábban garázdaság miatt a Horvátország-Anglia mérkőzésen. De nem az angolokkal verekedtek össze, hanem megint a Dinamo Zágrábbal. Sokukat csak ma reggel engedték ki, úgyhogy nem tudom, mibe gyalogolok bele. Lehet, hogy rázós lesz. Csoda, hogy hajlandók szóba állni velem. Nem sokat aludtak. Tudom, hogy a rendőrök errefelé nem túl kedvesek velük. És nem 5 csillagosak az árkák. A torszidás Jerét csak néhány órája engedték szabadon, de szívesen mesél Dannynek. Hogy bánnak veletek itt a rendőrök? Nem túl jól. Nem? Másodrendű állampolgárok vagyunk, és most új törvényeket is hoztak, amivel korlátozhatják a mozgásszabadságunkat. Lényegében bármiért lecsukhatnak minket, és ha elkapnak, a szart is kiverik az emberből. Az egyik legnagyobb csata a rendőrök és a torszidák között a Spliti kupa döntőn történt 2001-ben. A torszidák kitört a lelátóról és beözönlött a futópályára. Huligánoknak tartanak minket. Mi meg úgy viselkedünk, ahogy ők bánnak velünk. Aztán erőteljes támadást indítottak a rendőrök ellen. Azt hiszem, ez volt a legnagyobb csata, amit életemben láttam. De a rendőrök rendezték soraikat és visszaszorították a torszidát a helyére. Még a vízágyukat is bevetették, hogy megpróbálják lehűteni az indulatokat. De amint vége lett, a torszida megindult a városközpont felé, hogy ott folytassák a csatát. Körülbelül 2000 fős tömeg küzdött a rendőrökkel, egész délután tartott. A város és a rendőrség is érezte a torszida erejét. Ez mit jelent? Minden zsaru disznó. Minden zsaru disznó. Elég egyszerű. Az angliai szurkoló csapatokkal ellentétben a torszidának nem kell meghúznia magát. Főhadiszállásuk a város kellős közepén van. Ezt már szeretem. A torszidát keressük. De nem lehet csak úgy besétálni hozzájuk. Ez a belső szentélyük. Danny szerencsés, hogy meghívást kapott. Nagyon tetszik a vár. Királyság. A falon több száz fotó, amit koreográfiának neveznek. Olyan képek, amiket zászlókkal és fáklyákkal alakítottak ki. A legjobb útjaikról készült fényképek is itt kaptak helyet. Ez volt talán a legjobb idegenbeli meccsünk. Rómában voltunk 6000-en.
Teljesen megszálltuk a várost, elfoglaltuk a tereiket. A stadionban simán túlordítottuk őket. Életem legjobb élménye volt. A szőr is felállt tőle a hátamon. Képzelem. Ki veheti fel a versenyt a Torcidával? Ki mer újat húzni Horvátország legkeményebb és legbüszkébb szurkológárdájával? A fővárosi fiúk, a Bad Blue Boys. A Dinamo Zágráb szurkolói, akik a horvát futballnaptár legnagyobb mérkőzésére érkeztek a városba. Hajduk Split a Dinamo Zágráb ellen, az egyik legrobbanásveszélyesebb meccs a világon. A legnagyobb ellenfél? Most a Spliti Torcida, egyértelműen. A Bad Blue Boys 2000 fős sereggel tart Splitbe. Ő az egyikük, Bogdan Urukalo. Nem szeretjük őket. Nagyon nem szeretjük. Splitben csinálunk egy kis hangulatot. Ma van a mérkőzés napja, és a rendőrség már készül. Az ő dolguk, hogy távol tartsák egymástól a Torcidát és a Bad Blue Boys-t. A két tábornak azonban más az elképzelése. Az embereim a központban készülnek a meccsre. Várják a vendégeket. Felkészültünk minden balhéra. A fiúk már keresik a zágrábiakat. Nem ijedünk meg semmilyen konfliktustól. Lesz vajon akkora balhé, mint a 2000-es kupa döntőn? Az volt az európai foci történet egyik legcsúnyább incidense. A Bad Blue Boys úgy provokálta a Torcidát, hogy fáklyákat dobott a rendes hajduk drukkerek közé. 10-15 fáklyát meggyújtottunk, és a normál drukkerek közé dobtuk, mert a Torcidáig nem értünk el. Az képtelenség lett volna, 200 vagy 150 méterre voltak tőlünk. Az egész stadion bezsongott, kiabáltak, és énekeltek, hogy megöllek, megöllek. A feldühött Torcida megvadult és megrohamozta a Dinamo szektorát. Megpróbálták ledönteni a kerítést, hogy elkapják a Bad Blue Boys-t. Zűrzavar alakult ki, a rendőrség könyvgázt vetett be, és a horvát liga leglátványosabb meccse már senkit sem érdekelt. Még horvát viszonylatban is megdöbbentő volt. Több mint 100-an megsebesültek, és 98 embert letartóztattak. Az jó kis balhé volt, elégedett voltam. Horvátország mostani rangadójának kezdőrúgásáig még 2 óra van hátra, a feszültség egyre nő. Mindkét szurkolótábor a pálya felé tart, és a rendőrség is kivonult. A Bad Blue Boys megérkezik a saját oldalára. A rendőrök figyelnek, nem próbálkozik-e az utolsó pillanatban valamivel a Torcida. Odabent a stadionban forrong a tömeg. A két csapat a rohamrendőrök feje fölött kántálja egymás felé a dalait. A játék végéig több petárdát is dobnak a pályára. Tűzoltók küzdenek a folyamatosan érkező fáklyákkal. Amikor a Dinamo oldalán lángok csapnak fel és a rendőrség közbelép, az zágrábi fiúk ezeknek a kék ruhásoknak is énekelnek egy dalt. Egészen más világ, mint amihez Danny szokott. Angliában elképzelhetetlen, hogy ilyesmi történjék.
ezért a viselkedésért ott mindenkit letartóztatnának és eltiltanának. Mindeközben a futballmérkőzésen kiosztottak 3 11-es, 8 sárgalapot, 1 pirosat, és a végeredmény 2-2 lett. Helyi mértékkel mérve a mérkőzés kifejezetten nyugalmas volt. Nem volt nagy balhé, csak 30 torszidást és 9 Bad Blue Boys tagot tartóztattak le. Split után Danny másképpen látja a világot. Nem tudja elhinni, hogy ezen a békés helyen ilyen agresszív szurkolótábor tanyázik. A Bad Blue Boys mostanra már haza is ért Zágrábba, Splittől néhány száz kilométerre északra. Ez Horvátország fővárosa és Danny következő úti célja. Split és Zágráb között akkora a különbség, mintha 2 különböző országban lennének. Itt igazi kozmopolita nyüzsgés van, és káosz is. Split meg olyan, mint Marbella, nyugis és szép. Ez meg itt olyan, mint egy főváros. Ez is gyönyörű város. Ám Danny nem a látnivalók miatt jött. Azt a szurkoló csapatot keresi, amelyet több mint 20 éve 1986-ban alapítottak, és ami azóta sok zűrzavart okozott. Aranyszabály, hogy 90 percen át drukkolunk a csapatnak. És ha kell, harcolunk is értük. Itt éppen Milánóban harcolnak 2000-ben az olasz rendőrséggel. A Dinamo Zágráb nem egy nagy európai klub. Nem olyan híres, mint egyes angol vagy német klubok. De ők a mi dicsőségünk. Az incidens eredménye 50 letartóztatás volt, és több mint 50 sérült mindkét oldalon. Büszkék vagyunk arra, hogy a Dinamo Zágráb szurkolói vagyunk. És ha a játékosokkal kapcsolatos elégedetlenségüknek akarnak hangot adni, nem vacakolnak a szurkolói fórumokkal. Szerintük a tettek beszélnek. Volt, hogy összetörtük a kocsijukat, vagy behúztunk nekik párat. Mondjuk egy sárgalap miatt. Mert megérdemelték. Vajon mi jár egy piros lapért? Elmentünk az edzésükre. 50-en. Maszk volt rajtunk. Leszettük róluk a mezt, a gatyát, mindent. Mert nem érdemelték meg a Dinamo Zágráb mezét. És amikor a horvát elnök Franjo Tudjman, aki egyben a klub elnöke is volt, elkövette azt a hibát, hogy a csapat nevét Dinamóról Kroácia Zágrábra változtatta, felgyújtották az elnöki páholyát. Igen, ez 1993-ban égett le. Néhány srácnak közülünk nem tetszett, hogy megváltoztatták a csapat nevét. És felgyújtották az egészet. Elérték, amit akartak, és a klub nevét visszaváltoztatták Dinamóra. Az jó volt. Gyakorlatilag ők irányítják a klubot, és amikor Danny játék közben is látja őket, már érti, honnan van az erejük. Bogdan és a Bad Blue Boys megengedte, hogy Danny velük menjen, bár ez sokáig bizonytalan volt. A kamerát nem engedték föl, úgyhogy csak a pálya mellől filmezhettünk. A liga első és harmadik helyezettje játszott egymással, és Dannyt meglepte, hogy milyen kevesen vannak kint. A Bad Blue Boys teljes létszámmal jelen volt, de rajtuk kívül alig volt valaki a stadionban. A Vartex drukkerek szinte egy taxival is kijöhettek volna. Danny megérti, miért olyan erős a Bad Blue Boys. A klubnak mindennel együtt szüksége van rájuk, mert ha ők nem buzdítják a csapatot, akkor senki sem. Ilyet még nem láttam, folyamatosan énekelnek. Bogdan gondoskodott róla, hogy 90 percen át mindenki énekeljen a lelátón. Ott áll elől, háttal a meccsnek, nem is nézi. Nagy darab fickó. Nem egy kis cserkész. Elkezdi a nótát, nem tudom mi az, de van ereje, van benne hév. Aztán figyeli a népet. Figyeli, hogy mindenki énekele.
Ha valaki nem énekel, azonnal kiszúrja és megtalálja. Elég őrült figura. Őrült. Őrült ember. És az éneklés bejött. A Dinamo 4-1-re győzött. Másnap délelőtt Danny Bogdánnal együtt visszamegy a Maksimir stadionba. Bogdánnak ez a hely jóval több, mint egyszerű focipálya. Ez a mi második otthonunk. Amikor kijövök ide a lelátóra, akkor elfeledkezem mindenről. Akkor csak ez létezik. Te mit mondanál, milyen gyakori a balhé Horvátországban, főleg a Bad Blue Boys-szal? A 90-es években teljesen szokásos volt, hogy minden hétvégén balhézunk. Minden idegenbeli meccsen összeverekedtünk a rendőrökkel, meg az ellenfél szurkolóival. Az nagyon jó buli volt. De főleg a rendőrökkel? Igen, főleg a rendőrökkel. Mert háborúban álltunk a horvát elnökkel, meg a kormánnyal. Mi voltunk az első számú közellenség. Üldöztek minket. Ez tehát Horvátország ma. A Bad Blue Boys és a Torcida. Az elsőségért egymással és a rendőrséggel csatázó szurkoló csapatok. Az itteni ellenségeskedés azonban eltörpül a gyűlölet mellett, amit szerbiai szomszédaik iránt éreznek. Mert az már nem csak a futballról szól. Valaha egy ország polgárai voltak, aztán háborúzni kezdtek. És a futballszurkolók harcoltak az első sorokban. Nem tudom szavakkal leírni, mit érzek irántuk. Ők a legnagyobb ellenségeink. Danny Horvátországban van. Ez a zágrábi futballpálya, és bár nem látszik rajta, legalább olyan fontos futballtörténeti események színhelye volt, mint a Wembley, a Nou Camp vagy a Maracana. 1990 májusában az akkori Jugoszlávia polgárháború szélén állt. Két legnagyobb tagállamában, Horvátországban és Szerbiában sosem látott méreteket öltött a nacionalizmus. A pattanásig feszült hangulatban került sor a jugoszláv futballszezon legnagyobb eseményére, a Dinamo Zágráb, Crvena Zvezda Belgrád mérkőzésre. A huliganizmus fokozódott a 70-es, 80-as években, ahogy egész Európában is, de Jugoszláviában nacionalista elemei is voltak. A Crvena Zvezda a szerb nacionalistáké volt, a Dinamo a horvát nacionalisták kemény magjáé. A Zvezda drukkerek savat vittek be magukkal, hogy leégessék a biztonsági kerítést. Mindkét oldalnál egy rakáskő volt a stadionban, amit fegyverként használhattak. Az elfojtott nacionalizmus és gyűlölet hatalmas durranással, véres küzdelemben robbant ki. Ez nem egyszerűen Dinamo Zvezda meccs volt, vagy a Bad Blue Boys a Delije ellen. Ez Horvátország volt Szerbia ellen. Toma Mihajlović fotóriporter 50 éven át tudósított a meccsekről, és aznap is ott volt. A levegőben is érződött, hogy valami nincs rendben. És senkit sem lepett meg, mert várható volt, hogy előbb-utóbb kirobban. Mérkőzés közben a Zvezda drukkerek elkezdték feltépkedni az üléseket. A zágrábi Bad Blue Boys, akik ezen az oldalon voltak, megpróbálták ledönteni a kerítést, hogy átmenjenek a Zvezdához. Összecsaptak a rendőrökkel, akik, mivel főleg szerbek voltak, különleges bánásmódban részesültek a Bad Blue Boys-tól. De nem csak a szurkolók keveredtek bele. Amikor az egyik rendőr rátámadt egy földön fekvő Dinamo drukkerre, a Dinamo horvát kapitánya Boban a védelmére kelt.
Boban rúgása szimbolikus pillanat volt. Sok futballszurkoló számára ez volt Jugoszlávia végének kezdete. Szomorú nap volt számomra, rettenetes nap. Úgy éreztem, elveszítek valamit. El kell felejtenem a barátokat, a csapatokat, mindent. Éreztem, hogy valami véget ért, és nagyon sajnáltam. Tomának igaza volt. Egy évvel később már nem ütések és rúgások csattantak. Gépfegyverek ropogtak és gránátok robbantak. Horvátország és Szerbia között kitört a háború. A huligánok a lelátót a csatamezőre cserélték fel, és igazi háborúba vonultak be. A polgárháború 4 éven át dühöngött, és több mint 15 000 áldozatot követelt. A konfliktus végére Horvátország és Szerbia 2 külön állam lett. Danny talán még nem is hallott ilyen hihetetlen történetet. Futballhuliganizmus, mint politikai esemény. 2 nemzet történetének egyik legjelentősebb pillanata, egy háború kezdete, melynek emlékei még elevenen élnek. Gyűlöljük őket. Nem is tudom szavakba önteni, mit érzünk. Angliában is vannak klubok és drukkerek, akik gyűlölik egymást. De ilyen példát biztos, hogy nem tudnám mondani. És ahhoz foghatót sem látott még, mint a Horvátországért folytatott harcban elesett szurkolók emlékműve. Az emlékmű a stadionbeli zendülést ábrázolja, ami szerintük a háború igazi kezdete volt. Ezt az emlékművet azoknak a bátor fiúknak emeltük, akiket a szabadságunkért, az országunk szabadságáért vívott háborúban öltek meg. Nagyon sokat jelent nekünk, olyan, mint egy templom. Ha elmegyünk előtte, mindig elmondunk egy imát a srácokért. Érzelmileg fontos hely ez nekünk a stadionban. Nagyon erőteljes. Igen. Nem csak Bad Blue Boys tagok haltak meg az országukért. Ezt a spliti emlékművet azoknak a Torcida tagoknak emelték, akik meghozták a végső áldozatot Horvátországért. De minden történetnek 2 oldala van, és ideje megismerni a másikat is. Danny Szerbiába indul. Voltam a Celtic Rangersnél. Hallottam a Liverpool-Manchesterről. Ismerem a West Ham-Millwall rivalizálást. De ehhez semmi sem fogható. Akikről most beszélünk, azok háborúba vonultak egymás ellen. Nem egy 2 perces utcai bunyóról van itt szó, vagy hogy szétvertek egy kocsmát, esetleg összeakaszkodtak a zsarukkal. Ezek a srácok bevonultak, fegyvert fogtak, és kimentek a frontra. Olyan ez, mintha Anglia háborút kezdene Skóciával. Rendes háborút. Ezt azért elég nehéz megemészteni. Bármennyire is ebben a világban élünk, de nehéz. Az utat, amelyen Danny utazik, a jugoszláv időkben a testvériség és egység útjának hívták. A polgárháború idején azonban pont ebből volt itt a legkevesebb. Ezen az úton vitték ki a csapatokat a frontra. ...30 kilométerrel a szerb határ előtt Danny megáll egy útmenti városban, Vukováron. A várost lényegében elpusztította a háború, és a sebek még ma is látszanak. A konfliktus előtti napokban horvátok és szerbek békében éltek itt. A háború azonban mindent megváltoztatott. Vukovár lett a konfliktus mikrokozmosza, amiért a civilek fizették a legnagyobb árat. Abszolút totális pusztítás. Golyóütötte lyukak mindenhol. Sokat újjáépítettek, de még mindig romos, ütött kopott. A háború végére szinte megsemmisült. Szomorú, nagyon szomorú. Becslések szerint 2000 vukovári civilt megöltek, 800-an eltűntek és 22 000-et elüldöztek. A levegőben szinte érződik a halál. És bele sem merek gondolni, mi minden történhetett itt.
Danny átlépi a szerb határt, és a főváros Belgrád felé tart. Már eddig is elképesztő dolgokat hallott, és ez még csak a történet fele. Vajon itt mi vár még rá? Ahová megyünk, ott mindig szétverünk valamit vagy valakit. Szeretem, amikor ütik egymást, vagy a rendőröket. Az az igazi, az a foci. Ugyanolyan, mint a szex. 2 lánnyal. Belgrádban az a szabály, hogy nincsen szabály. Az első, ami Dannynek feltűnik, hogy mennyire más Belgrád, mint Split vagy Zágráb. Sokkal kelet-európaibbnak tűnik, és látható nyomokat hagyott rajta a kommunista rezsim. Szerbiában még a betűk is mások, mint Horvátországban. Horvátországban valamennyire ki lehet találni, mi mit jelent. De itt Cirill betűkkel írnak. Nézzék csak ott a túloldalon azt a feliratot. Fogalmam sincs, mi lehet, akármit is jelenthet, olyan, mint a marslakóírás. Belgrád a 2 legnagyobb szerb csapat otthona, a Partizáné és a Crvena Zvezdáé. A 2 klubot jószerével egy háztömb választja el egymástól. A Partizán Belgrád drukkerek kemény magja a Grobári, ami sírásokat jelent. A Zvezdáé pedig a Delije, vagyis a hősök. Ez a 2 szurkoló tábor is harcolt a háborúban országukért, Szerbiáért. A Zvezda hősei is részt vettek a hírhedt 1990-es összecsapásban, ami egyesek számára a háború kezdetét jelentette. Danny most velük találkozik, mert a horvát szurkoló táborokhoz hasonlóan a lelátókról ők is a frontra vonultak. Egy részüket ez a férfi vezette. Ő Arkan, aki ezen a képen éppen az 1990-es zavargás idején vezeti le a játékosokat a pályáról. Akkoriban hivatalosan a Crvena Zvezda belgrádi biztonsági főnöke volt, de ő vezette a Delijét is. Petar Ilic is a Delije tagja volt, és velük utazgatott Európában. Első kézből tapasztalta meg Arkan karizmáját. A 90-es években tulajdonképpen ő volt a vezetőnk. Volt körülötte egy szűkebb csapat, akik szinte istenítették. Nagyon bátor volt, és ez fontos, amikor az ember tudja, hogy számíthat rá a lelátón. Arkan szerb szélsőséges volt, és amikor elkezdődött a háború, megalakította a Tigrisek néven elhíresült félkatonai szervezetet. A csoport a szerb kormány támogatásával jött létre. Arkan a Tigriseket a Delije tagjai közül toborozta. Végül is ki lenne alkalmasabb katona, mint egy eleve erőszakra hajlamos futballhuligán. Sokan annyira szerették, hogy még a háborúba is követték. Azt gondolták, hogy a lehető legjobbat teszik Szerbiáért. Valószínűleg ezért mentek harcolni. Danny azért jött Belgrádba, hogy találkozzon a Delijével, de úgy tűnik, ők nem akarnak találkozni vele. Az elmúlt 6 hétben a stábunk folyamatosan próbálta elérni a Delijé tagjait, hogy meghallgassuk az ő történetüket. Az a baj, hogy nem állnak szóba velünk. Beszéltek már régebben brit újságírókkal, és úgy érzik, Arkan miatt háborús bűnösnek bélyegzik meg őket. A Zvezda szomszédja a Partizán Belgrád sorozatos visszaeső, ha a futballhuliganizmusról van szó. 2007. júliusában kizárták őket az Európa-bajnokságból, mert Mostárban botrányt csináltak. Az UEFA megjegyezte, hogy az előző 5 év során 36 UEFA bajnoki mérkőzésükből 25 alkalommal kellett megbírságolni őket. Az ő szurkoló táboruk nem olyan félénk, mint a földieik. A Grobári, vagyis a sírásók, a Partizán Belgrád szurkolói örömmel mutatják meg magukat a kameránknak.
A 20 éves Kimi 14 évesen állt be a Grobárik közé. Hamarosan pedig bíróság elé áll, mert verekedett egy meccsen. Egy kisebb csoport tagja a Grobárin belül, akik Alcatraznak nevezik magukat. Mi vagyunk az Alcatraz, a Grobári egyik csoportja. A legerősebbek a lelátón, és valószínűleg a Balkánon. A Grobári család havonta egyszer összegyűlik egy nagy bulira. Van étel, ital, drog és karaoke. De nem minden móka, mert a fickóknak fegyverük van, és veszélyesek. Ha van fegyverünk, akkor fegyverrel harcolunk. Ha nincs fegyverünk, akkor anélkül. A Grobárik mindig harcra készek, különösen ha a szomszédjukról, az Zvezdáról van szó. Velük mindig balhé van. És ma rangadó nap van. Szombat déli 1 óra. A Partizán stadionjához már érkeznek a szurkolók, bár a rendőrök még egy kicsit többen vannak. Az Alcatraz egyik vezére Johnny, ő és emberei már ugrásra készek. A meccs nem érdekel. Az eredmény sem. Megvan a saját játékunk, és az fontosabb, mint a foci. Nekünk a Partizán a legfontosabb. A futball az életünk. A Partizán és a Grobári nevéért harcolunk. A rengeteg rendőrnek a kezdőrúgásig sikerült egymástól távol tartani a két szurkolótábort. De ez még nem feltétlenül jelenti azt, hogy a mérkőzés súlyosabb incidens nélkül véget ér. Ezen a pályán 1999-ben egy jelzőrakétát lőttek ki a Grobári oldalról a Deliére, ami megölt egy Zvezda szurkolót. A 2000-es év egyik legsúlyosabb zavargása a Zvezda stadionban történt. Több százan verekedtek össze a pályán. A Grobári egyik saját játékvezetőjét juttatta kórházba, míg a Delie a Partizán edzőjére támadt, és késsel vágták meg az arcát. Ma viszont a mérkőzés békésen ért véget. Igazából nem sok minden történt a pályán. Dannynek még egy találkozója van a volt Jugoszláviában. Hamarosan egészen közelről ismerheti meg a Grobárit. Igen, a fegyveres fickókat. Danny az ő területük kellős közepén jár. Ez a gettó, itt találkozunk. Ez az ő kis fogadóirodájuk, egy kocsmával egybekötve. Valószínűleg most odakint gyülekeznek, már látom is őket. A nemzetközi futballhuligánokat kutató utazásai során Danny Belgrád sikátoraiban találja magát. Itt találkozik Szerbia egyik leghírhettebb szurkolótáborával, a magukat Grobári Alcatraznak nevező Partizán Belgrád drukkerekkel. Meséljetek egy kicsit arról nekem, hogy milyen a viszonyotok a Zvezdával. Akárhányszor találkozunk, mindig bunyóval. Nem kell, hogy foci meccs legyen, lehet kosár, vagy bármilyen más mérkőzés a két klub között. Kosármeccsre is jártok? Hát a futball most nem túl színvonalas. Értem. Kosárlabdában már sokszor voltunk világbajnokok is. Sokkal jobb a hangulata. Szóval, ha nincs foci, kosármeccsre mennek. A Partizánnak és a Zvezdának is van kosárcsapata. Ez a 2006 júniusi rangadó. A bajok a lelátón kezdődtek.
A rendőrök lerohanták a Zvezda szektorát, és néhány szurkoló leesett a lépcsőn. Több mint 100-an sérültek meg. Mi a véleményetek a horvát csapatokról? Nem tudom, hiányoznak. Különösen Zsárkó barátunknak. Nagyon szoros, erotikus és szexuális kapcsolatunk van velük. A történet, amit az egyik idősebb tagról, Zsáréról mesélnek Dannynek, egyszerre megdöbbentő és hihetetlen. Állítólag a 80-as évek vége felé a Torcida vezetője a grobári vendégeként eljött Belgrádba. 4-5 ital után már nagy volt a szája. A nagyszájúságáért büntetést kellett fizetnie. Elvitték az egyik partizán legenda sírjához, és követelték, hogy csókolja meg. Oda vitték, és mondták, csókold meg a sírkövet. Amikor ellenkezett, Zsáre megerőszakolta. Szóval amikor ő azt mondja valakinek, szétkurlak, komolyan gondolja. Dannyt nem könnyű megdöbbenteni, de most sikerült. Ezek a fickók képesek voltak elkövetni a legmegalázóbb aktust az ellenfelükön. Ideje, hogy Danny elinduljon. Danny a volt Jugoszláviában járt, ahol megismerhette a futball és a háború közös történetét. Amit tapasztalt, az több, mint egyszerű futball rivalizálás. Azon gondolkodik, vajon mit tartogat a jövő Horvátország és Szerbia számára. Közvetlenül a háború előtt a Crvena Zvezda Belgrád emelhette magasba az Európa kupát. De a játék minősége a futballligák szétválása óta sokat romlott. Vannak, akik szerint egyesíteni kellene a két ligát, hogy a nagyobb verseny újra a régi színvonalra emelje a futballt. De az érzelmek még igen hevesek. 2003 nyarán a Partizán Belgrád és a Dinamo Zágráb barátságos mérkőzést játszott Svájcban, de a hangulat nem olyan volt. Ironikus módon a horvát parlament pont az előző napon szigorította a sporthuliganizmus büntetését. Melbourneben több mint 150 horvát és szerb szurkolót dobtak ki egy teniszmérkőzésről, miután tömegverekedés alakult ki a 2007-es Ausztrál Tennis Openen. Vajon mi történne, ha a horvát és szerb futballcsapatok megint egymás ellen játszhatnának? Annyira utáljuk ezeket a mocskokat, hogy szerintem sok halott lenne. Nagyon sok. Őszintén szólva nem tudom, mi történne, de biztos látványos lenne. Rendőrök, tűzoltók, mindenfelé verekedők. A horvátok jól teszik, ha imádkoznak, hogy ne történjen meg. Több lenne a feszültség, és jobb lenne a foci. De ki nem szarja le a focit? Mi készen állunk, úgyhogy ők döntik el, készek-e rá vagy sem. Sok rivális szurkolótábor gyűlöli egymást, de a többségük nem áll egymással háborúban. Ezek az emlékek és élmények még elevenen élnek. Nem olyan régen történt. Úgyhogy Danny megérti, miért olyan erős még a gyűlölet. Ezért olyan brutálisak a szurkolók, és Danny nem bízik abban, hogy ez a gyűlölet valaha is teljesen megszűnik. A bulinak mindjárt vége, jöhet az utolsó dal, de ennek nem sok köze van a futballhoz. Ako Bog da sreće, i opet će